Szeretettel üdvözlök mindenkit, Korbuly Ádám vagyok, a sok generáción átívelő műszaki családnak a pillanatnyilag működő, azt mondanám, hogy legaktívabb korában lévő egyik leszármazottja. Amivel én ma készültem egy előadással, az alapvetően nem csak arról szól, hogy a korbulyok mikor és mit csináltak, hanem egy kicsit egy gondolkodásmódot szeretnék átadni, ami úgy általában átszövi a mi családunknak a működését. Egy műszaki gondolkodásmód főként, de én azt gondolom, hogy lehet, hogy tanulságos lehet az életre vonatkozóan hosszú távon is, több területen is. Nem csak én magam szeretnék ma beszélni, hanem én megkértem Bokai Árpádot, aki 90 éves és itt van közöttünk, hogy ő is majd meséljen egy-két olyan történetet, amit ő még személyesen élt meg a Korbuly családban, egészen Korbuly Károlytól kezdődően több szereplővel is. Tehát majd őrá is egy kicsit számítanék ebben a dologban. Ebben egy kis türelmet fogok kérni, mert már nem olyan gyors léptű, hogy könnyen feljönni ide a pódiumra, de fel fog jönni, mert nagyon vagány. A magam részéről én óriási eredménynek tartom azt, hogy ez a kiállítás meg tudott születni. Én azt gondolom, hogy egy ilyen megemlékezéssel igazi szép emléket, egy nyomot tudunk hagyni a magyarországi közlekedési és ipari gépészmérnökök, konstruktoroknak az emlékére, és ebben a vonatkozásban a Korbuly családra, tehát az én felmenőimre. Mindenekelőtt én szeretnék nagyon nagy köszönetet mondani a hatalmas hagyaték feldolgozásával és ennek az egész kiállításnak a lehetőséggel kapcsolatban első körben Vitézi Dávid úrnak, a főigazgató úrnak, aki ugye lehetővé tette azt, hogy ezt az egész kutatást és az egész kiállítást meg lehessen szervezni, amihez mi tudtunk anyagokat adni. Koczi László úrnak, dr. Nyegyesi Pálnak és a Magyar Műszaki és Közlekedési Múzeum archívumának munkatársainak azért, mert hihetetlen nagy munkával egy rettenetesen nagy, több mint 18 000 fotóból álló és még egyéb kiegészítő elemekből álló hagyatékot át tudtak venni, és ezt olyan hihetetlen kitartással tudták átvizsgálni, hogy én néha kaptam egy ilyen kis visszajelzést is, hogy igazából ekkora hagyatékot ők még egyben nem láttak, nem tudom ezt, hogy jól mondom-e. Tehát, hogy tényleg egy rettenetes nagy munkának egy nagyon komoly eredménye született meg. Ebből itt csak tényleg pici szemelvények vannak egy-két fő pontból. Én azt gondolom, hogy érdemes lesz majd itt járni egy kis kört, és megnézni azt, hogy mi került a kiállításra, mert ez egy picit néhány mérföldkövet fog mutatni a család működéséből. A kiállításról, ha már szó esik, én nagyon szeretném megköszönni Bede Fazekas Jankának és a kollégáinak, restaurátor kollégáinak, akik ezt a kiállítást meg tudták valósítani, és tényleg egy nagyon szép és méltó módon tesznek egy megemlékezést, tehetünk egy megemlékezést így módon a Korbuly mérnökökről és felmenőkről. Én azt gondolom, hogy az, hogy kézzelfogható eszközök vannak itt, és tényleg kisautó, esztergapad, tehát nem csak maguk a végtermékek, hanem már maguk azok az eszközök, amiket azért alkottak meg adott esetben a felmenőim, hogy tudják ezeket a végtermékeket majd mint rendszert összeépíteni és átgondolni, az nagyon izgalmas lehet ezeket látni. Én imádtam ezeket kiskoromtól kezdve is látni, sőt, én magam 6 éves koromban még esztergáltam azon az esztergapadon, tehát nálunk a családban ez muszáj volt, hogy az embernek bele kell ebbe a dologba folynia, és én még ezt szerettem is csinálni akkor is. Itt azt gondolom, hogy amit mi látunk, az 4 generációnak a komoly összefogásának az eredménye, ha most csak a családi vonalat nézzük. Tehát ha most azt nézzük, hogy ki hogy járult hozzá, én kezdeném már Korbuly János, aki már rég nem él, de rengeteg film, rengeteg fotó neki köszönhető, még üveglemezek is, amit ő egyébként lefényképezett, megalkotott, amelyek forrásául tudtak szolgálni a kutató munkának. Ugyanígy az ő fia, aki utána átvette a kamerát a kezéből, és tovább fényképezte, tovább filmezte azokat az eredményeket, amiket egyébként még az ő felmenői is elértek meg. Hát nyilvánvalóan nem csak ez. A szép benne az az, hogy amit megszületik és elkészül, felvétel és film és anyagok, ezek egyébként az akkori kultúrát, az akkori kort nagyon szépen visszatükrözik. Tehát láthatjuk azt, hogy akkoriban hogy nézett ki háború előtt, háború után a város, a Budapest, a Balaton, a különböző történetek, amit ugye filmeken láttuk itt az egész balatonföldvári történeteket, amelyik igazán egy fókuszközpontja volt a család élményeinek, mint nyaralás tekintetében. Édesanyámnak is óriási köszönet, hogy ő is az egészet segítette, hogy megszülethessen ez az egész kiállítás, összehozta a szereplőket, és összeszervezte, hogy ez a dolog el tudott indulni az útján. Hát nyilvánvalóan a családomat, meg utána a Korbuly család összes tagjának egy köszönetet szeretnék mondani, mert nagyon sokat hozzájárult mindenki ahhoz, hogy az anyagállomány, az a tartalom megszülethetett, ami egyébként most alapját tudja képezni ennek a kiállításnak. Én ott kezdeném a történetet, hogy honnan indul el az egész, tehát mitől lett műszaki ez a család, és itt érdekes, hogy már vissza tudunk menni a 19. századba, és nem csak 125, de akár 150 éves léptékben, ha visszagondolunk már, akkor indult a történet Korbuly Józseffel, aki
önerőből kezdte el a műszaki tanulmányait, és a saját munkája mellett végezte el a műszaki egyetemet, és így szerezte meg a szükséges tudást ahhoz, hogy megalkothassa a korbújcsapályát, amiről már szó esett. Az ő édesapja még egy orvos volt, Korbúj Bogdánnak hívták. Ők Erdélyben éltek akkor, és itt nagyon komoly és vagány lépésnek tartom azt egyébként, hogy például Korbúj József eljött Budapestre tanulni ahhoz, hogy utána az eredményeket később meg tudja alkotni, amiket csinált. Ő volt az, aki a mérnök-dinasztiát elindította, és azt gondolom, hogy talán neki lehet a legtöbbet köszönni, és majd el is fogom mondani, hogy miért. Mert ő alapvetően egy olyan gondolkodásmódot megalapított, ami gondolkodásmód átszőtte generációkon át a családunk gondolkodásmódját, és ez a gondolkodásmód, én azt gondolom, még beném is valamilyen módon átjutott, és ennek lehet sokat köszönni, igazából minden szereplő részének ennek lehet sokat köszönni. Korbúj Csapágynak az igazi karrierje ott indult el, amikor megalkotta, Korbúj Józsefnek az igazi karrierje ott indult el, amikor a Korbúj Csapágyat megalkotta, és 1878-ban a Párizsi világvásáron nagy díjat kapott ez a termék. Egyébként ez így néz ki. Így gyakorlatilag egy olyan eredményt tudott felmutatni, ugye a vasutas világban volt a legfontosabb, de hát ezt alkalmazták egyébként minden más területen ezt a csapágyat, ahol a 1000 kilométerenkénti tipikus karbantartási ciklust 2 helyi értékkel 100 000 kilométerre lehetett kiterjeszteni, kibővíteni azáltal, hogy ő egy nagyon ügyes megoldással, egy folyamatos kenéssel, egy zárt rendszert tudott megalkotni, és azáltal tényleg jóval kisebb karbantartási igény mellett sokkal tovább tudtak szolgálni az akkoriban nehezen előállított eszközök. Tehát ez már egy óriási eredmény volt az ő részéről. Amit neki köszönhetünk, most az elsődlegesen az, hogy egy műszaki gondolkodásmódot megalkotott, amit utána átadott a leszármazottainak. Itt a leszármazottak alatt, hogy most gyorsan végignézzük, nem is akarok mindenkit nevesíteni első körben, de érdekes kép az, hogy volt 11 gyereke, akiből, jól mondom, vagy csak 10? 10 gyereke, bocsánat. 10 gyereke, a szomorú az, hogy akkoriban előfordult ám a halandóság elég könnyű gyerekek között, tehát nagyon hamar megfogyatkozott, de még így is voltak jó páran. De gyakorlatilag, aki fiú volt abból a családból, mindannyian műszaki emberek voltak, és nagyon sikeresek is voltak. A legérdekesebb az, hogy beszélünk itt Korbúj Károlyról, Korbúj Jánosról is, mint a gyermekről, akik óriási sikereket értek el, de a családban mindig az a mondás volt, hogy Korbúj Sándor, aki sajnos elég hamar meghalt, ő tartotta mindenki legnagyobb műszakinak a családban. Annak ellenére, hogy Kossuth Díjas emberekről beszélünk mellette, akik egyébként ilyen szintig jutottak el. Itt a szakmai vonalat tekintve, ugye én nem csak a gépészmérnöki vonalat mondanám, azért Korbúj József is, aki a Kaposvári cukorgyár igazgatója volt, ott is ez a műszaki gondolkodásmód és a rendszer szerinti gondolkodásmód az egy olyan alapot tudott adni, amitől az emberek számos területen tudtak jó eredményeket elérni. A tudás, az tovább öröklődött utána. És itt nem is a tudást gondolnám, a gondolkodásmódot sikerült úgy átadni, hogy utána a következő generáció is, a nagypapámmal a Korbúj Pál, a testvére Korbúj Judit, aki nőként is hatalmas eredményeket ért el a vegyészeti tudásával a Bányászati Kutatóintézetben, vagy Korbúj László, de ha nem csak a Korbúj nevet nézzük, de genetikailag ugyanaz a vonal megy tovább a magyar oldalon is, például Magyar József, aki megalkotta a Big Vintet is, és számos dolgot megalkotott. Tehát ezt a gondolkodásmódot sikerült tovább juttatni és tovább vinni a családban. Én azt gondolom, hogy ez egy óriási érték, és nézzük is meg, hogy én mit gondolok ennek az értéknek. Tehát az alapja a műszaki gondolkodásmódnak azt gondolom egyrészt az anyagszeretet. Tehát mindenki megtanulta azt, hogy az anyagokat alkalmazni kell, velük együtt kell élni, velük nem tartani kell, hanem velük lehet dolgozni, és ők, hogyha az ember ért hozzá és megtanulja, akkor úgy fognak viselkedni, úgy fognak dolgozni, amire az embernek szüksége van, tud alkotni általa eszközöket. Ez nyilván együtt jár azzal, hogy dolgozni is kell, tehát a munkaszeretet is része a családnak. Ezt egész komoly szintig lehet odáig űzni, hogy már igazából nem sok minden marad a munkán kívül az életben, mint maga a tevékenység. Tehát ahogy a Korbúj Jánosék például a Weissmanfréd gyárban laktak, és ott volt nem csak neki, de a Korbúj Károlyék is ott laktak, azért, mert ott volt a gyár. Tehát naphosszat dolgoztak, hazamentek, kicsit családoztak, nem mentek vissza, mert érdekelte őket a munka. Tehát nem azért dolgoztak, mert muszáj, hanem mert őket ez éltette, őket ez szórakoztatta. Én is egyébként kicsit ilyen tudok lenni még a mai napig is. Nagyon fontosnak tartom a rendszerben történő gondolkodást. Tehát az, ha valaki egy dolgot kitalál, ami valamire jó, de az önmagában egy kis szerete csak egy rendszernek, nem biztos, hogy sikeres tud lenni, nem biztos, hogy megold egy problémát. Ha rendszerben gondolkozunk, és amikor egy eszközt mi megtervezünk, és azt is beleveszünk a tervezésbe, egyébként ezt majd hogy kell legyártani, sőt, hogy kell majd később javítani, tehát hozzáférhetőséggel is tervez már az ember, és egy rendszert alkot meg, na az lesz a sikeres termék. És azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos üzenet volt, amit át tudott adni Korbúj József a gyermekeinek, és ezáltal a családban.
Fontos dolog, amit az emberek általában nem szeretnek, az a változás. Tehát, hogyha valami működik, azt szeretjük, van is erre mondás egyébként, hogy járt utat járatlanért ne hagyjunk el. Na hát mi pont ellenkezőre gondolkozunk, mi kíváncsiak vagyunk, és a kíváncsiság hozza azt, hogy mi a változást keressük, és azt keressük mindig, hogy hogyan tudjuk a világot jobbá, érdekesebbé és sikeresebbé tenni, élhetőbbé tenni. A következő fontos tanulság az, hogy együtt többre jutunk. Tehát a fontos dolog az, hogy nem individuálisan kell megalkotni a nagy dolgot. Ahogy Korbuly János és Korbuly Károly összefogtak és megalkották az új csőgyártási technológiát, ami egy nagyon nagy szabadalom lett és egy óriási világsikeret, és ma már egyébként nagyon nagy mennyiségben alkalmazott technológia ez sem ment volna egyedül. Ehhez is muszáj volt, hogy összefogjanak és együtt megalkossák. Ez a mai napig, ha az ember céget csinál, ugyanez van, hogy az ember önmaga nem képes az eredményt elérni, legfeljebb össze tud fogni egy csapatot, akikkel közösen már, ha jól motiváljuk, ha jól kommunikálunk, el tudjuk érni ezt az eredményt. Ezt is át tudta adni üzenetként a gyermekeinek. Érdekes a családban, és ezt is szoktam mondani, hogy végülis én is így beletartozom elég jól még a családba, az, hogy mindig a legaktuális, legmodernebb technológiát alkalmazták. Akkoriban a gépészmérnöki tudomány volt a menő dolog, abban lehetett nagy dolgokat megalkotni, akkor indult el tényleg a járműgyártás, akkor rengeteg változást hoztak a gépek megalkotása világban. Már ez a szoftveripar, én abban dolgozom. Tehát azt gondolom, hogy ez egy fontos üzenet, hogy merjünk modernek lenni, és legyünk nyitottak az újdonságokra. Egy picit ugye említettük, hogy a család történetről is fogok mesélni, én akkor elindulok úgy, hogy ketté osztva a vonalat, hogy volt a második világháború előtti időszak, egészen a kezdetektől, és volt a második világháború utáni világ, ahol egész más lehetőségekkel kellett operálni. Indult a történet ugye a Ganz vonalon, amikor Korbuly József megalkotta a Korbuly csapágyat, majd utána az ő munkája révén már ugye látva azt, hogy ő mennyire jó szakember, könnyebben be tudta juttatni Korbuly Károlyt a Ganzhoz, aki nagyon hamar olyan eredményeket tudott felmutatni, ami által megalkothatta, utána felkérték őt arra, hogy Vádóban megcsinálják az első elektromos vasutat. Kandó Kálmánnal közösen alkották ezt meg gyakorlatilag. Ez a fotó, ez egyébként onnan ered, ez egy képes lap, amire a hátán nagyon jó pofa levél le is van írva, Erdélybe küldte valamelyik rokonának, már nem is tudom, hogy pontosan kinek, talán édesanyja nem emlékszik rá, hogy nézze ide, hogy milyen klassz, a Kálival dolgozunk ezen a mozdonyon most itt kint Vádóban. Ott is voltak kalandok egyébként, hogyha rengeteg időnk lenne, tudnék mesélni arról, hogy miket élt meg a család, mert azért indult az első világháború, miközben ez volt. Na akkor a magyarokkal az olaszok ellenségben, tehát ellenségesen vannak, hogy lehetne ezt a helyzetet valahogy feloldani, és nagyon jó pofán megoldották, de ezt majd esetleg 4 szem közt, ha valakit érdekel, elmondom, hogy volt. A lényeg az, hogy ilyen módon Korbuly Károly egy nagyon komoly eredményt tudott felmutatni, és ennek kapcsán, amikor végeztek ezzel a munkával kint Olaszországban, és elindultak vissza, jól meg is szedték magukat, ha úgy nézzük ilyen szempontból, mert mégis egy sikeres projektet adtak át. Utána ők megálltak Bécsben, és azt gondolták, hogy na majd akkor onnantól fog jönni az új lehetőség. És így szólt érdekesen közben az élet, amikor Korbuly József sürgönyözött Korbuly Károlynak, hogy gyere gyorsan Magyarországra, van itt egy Weiss Manfred, akinek van egy cége, vannak benne 200-an most, egész izgalmasnak induló kis gyár, kéne ezzel valamit kezdeni. És akkor ezt mondta Korbuly Károly, hogy akkor hazajön Magyarországra, megnézi ezt a gyárat magának. Hát sikerült is a Weiss Manfred családdal közösen úgy felépíteni ezt a gyárat, ugye nyilván a Korbuly vonal inkább a műszaki oldalra fókuszált, a Weiss család az inkább a kereskedelmi üzletszerzési oldalra fókuszált, de sikerült úgy felfuttatni, hogy igazi hétköznapi hiánycikkek pótlásából egy nagyon nagy gyárát tudták növeszteni már a Mögától gyárat akkoriban is. Itt ugye szabadalmak születtek, tényleg használati eszközöket gyártottak, amit utána még a második világháborúra való felkészülés, és akkoriban érdekes módon még az angoloknak is gyártottak harckocsit, tehát volt az AC-1-es Armored Car van, amit saját lábon vitt ki, már nem is tudom, hogy Korbuly János vitte el ki, de saját lábon vitt ki egyébként Londonba. Tehát tényleg nemzetközileg gyártani kezdtek hadipari termékeket is, és utána ezt tudott olyan szintig nőni, hogy egy sok tízezer embert alkalmazó hatalmas gyára, Kelet-Európa legnagyobb gyárává tudták növeszteni egyébként a Weiss Manfred gyárat. Itt elég sok érdekes probléma volt, és a második világháborúnál ez a pont, be is írtam utolsó sorban, ez egy érdekes dolog, ott bele kellett folyni kicsit a politikába is, ott nem volt elegendő műszakilag gondolkozni. Tehát ott például, amikor a németek vonultak vissza, akkor fel akarták robbantani az egész gyárat. Ilyenkor
nagyon komoly munka volt az arról meggyőzni őket, hogy igazából csak akadályozunk, lehetetlenítsük el a gyár használatát, de ne robbantsuk föl, mert ha ez az egész gyár felrobbantásra kerül, akkor ezzel Magyarországnak, Kelet-Európának egy jelentős visszaesését fogja hozni utána, és ezt sikerült megmenteni. Tehát picit bele kellett folyni a politikába itt is, ott is bele kellett folyni a Weiss-Manfred családnak például a menekülését, azt valamilyen módon kellett segíteni, ebben is elég szépen közreműködtek. Ez az a rész egyébként, ahol például Korboly Károly már azt a terhelést nehezen bírta, ami akkor rá nehezedett, és sajnos meg is halt utána, ugye 45-ben egy nagy bombázás, vagy 44-ben egy nagy bombázással egybevonva. Volt is a mondás egyébként, Korboly Károly magával vitte a Weiss-Manfred gyárat a sírba. És utána, ezt csak úgy érdekességképpen mutatom, hogy például egy szabadalmi papír, tehát hogy ilyen elég érdekes anyagok vannak otthon az archívumban, és ezek közül nagyon sok érdekes anyag lesz itt is kiállítva, amit érdemes majd megnézni. A háború után mi következett? Egy teljesen új világ következett. Onnantól kezdve a nagy családok, a gazdag, a sikeres családok, azok nem voltak igazából a rendszernek részei, igazából rendszeridegenek voltak. Valahogy akkor is meg kellett állni. Itt indult el a történet Ajtai Zoltánnak a közreműködésével, amikor megalkották az első bányagépet, amire egyébként Ajtai Zoltánék Kossuth-díjat is kaptak. Tehát, hogyha így nézzük, akkor Korboly Jánosnak mondanak, hogy van legalább másfél Kossuth-díja, mert már ebben a fejlesztésben is jelentős részvételt tett, és nagyon örült annak, hogy egyébként hogy Ajtai Zoltán adott együtt dolgozni, mert a családnak a megélhetését jelentette, hogy hirtelen lett miből enni. Tehát ilyen probléma szinten indult el a történet. Tehát alapvetően az egész család akkor rendszeridegen volt. Ugye sokan, ahogy Bokai Árpád is, elhagyták az országot akkor, mert láthatóan nem volt itt nagy perspektíva a fejlődésre, láthatóan nem tudtak tovább jutni az úton, és ez sajnos egyébként Korboly Pálnál is látszott, hogy sokkal több lett volna benne, sokkal többet tudott volna adni egyébként nem csak az országnak, de a világnak, hogyha engedik őt mozogni, és engedik őt kiteljesedni. Mégis az érdekes dolog, hogy még így is, hogy rendszeridegenek voltak, és erről van is egy cikk, hogy a messziről jött ember, egyébként egyszer ebbe belefutottunk, amikor néztük az archívumokat, ami arról szól, hogy bár nem részei a rendszernek, sőt, nem jó kommunisták a korbolyok, ennek ellenére a szakmai munkájuk akkora érték, hogy megalkothatták ilyen módon a Dutra-traktort is, és egyébként számos más fejlesztésben is részt vettek, amire még abban a számukra idegen rendszerben is Kossuth-díjat tudtak kapni. És azt gondolom, hogy ilyen ellenszélben, ilyen nehéz időszakban is sikerül elérni eredményeket, az egy óriási dolog, én azt gondolom, hogy idáig el tudtak jönni. Én lassan közben kérem, hogy az Árpád induljon el kifelé, mert lassan ő fog következni. És a Dutra kapcsán hát számos sikertörténet lett, és itt sajnos van egy negatív pont is, hogy bár a Dutra-traktor az óriási nemzetközi sikereket ért el, tényleg exportálták Svédországba, Franciaországba, Indiába, a világ legfurcsább helyén vannak Dutra-traktorok. Ennek ellenére ez nem volt része Magyarország tervének, nem volt része a politikának, és ezt meg tönkre kellett tenni. Én nevesítem is, Horváth Ede volt az, aki azt mondta, hogy ő bizony akkor mostantól megöli ezt az egész technológiát, és egy világszintű, világsikereket elérő technológia ilyen módon el tudott pusztulni, ami számomra egyébként nagyon fájó és nagyon nehezen felfogható. Ez volt az, ami egyébként Korboly Jánosnak az életét vagy a végét is jelentette, mert ő innentől kezdve már nem tudott ezzel a gondolattal együtt élni, és nem akart már alkotni. Azért itt egy kis emlékül tegyük fel a Dutra-traktort, azért ez egy nagyon érdekes gép volt. Aki műszaki érdeklődésű, az nagyon jól látja ebből, hogy ebben milyen nagy trükk, az az orrnehéz kialakítása, ami által jóval nagyobb vonóerőt tudott elérni, mint bármi más akkoriban létező traktor. És én Árpádot szeretném megkérni, hogy gyere föl, tartok egy kezet, hogy ő is meséljen, mert hát annál nincs izgalmasabb, mint hogyha valaki olyan ember tud nekünk mesélni, aki egyébként még személyesen is ismerte a család legtöbb tagját, és egy-két sztori tud nekünk mesélni. És azt kérem, hogy gyere ide, Áka, és itt a mikrofonba tudsz beszélni. És én akkor kérném azt, hogy először te mesélj magadról egy két szót, hogy mondjuk hogy kötődsz Korboly Károlyhoz. Igen. Itt látod egyébként. Hát Ádám olyan szépen összefogta a lényeget, hogy arról már nem érdemes beszélni. Arra gondoltam, hogy akik látták itt a képeket, abból nem jött, csak azt látták, hogy a botonthajó az arra volt csinálva, hogy a családot vigye jobbra-balra. Hát ez nem igaz, mert nagyapám Korboly Károly fejébe a botonnak az volt a kötelessége, hogy ő legyen Balaton leggyorsabb hajója. Az a következőképpen történt, Földváron volt egy hercegi család, aki már nagyon régóta, már 30 év után elhozatott a leggyorsabb amerikai Chris Craftot.
És erre Korbuly Károly azt mondta, hát nekem ki kellene találni valamit, hogy gyorsabban megy. Hát erre megvette a Chris Kraftnak a terveit, és megkérte öccsét, Korbuly Jánost, hogy hát próbáld ezt jobbnak csinálni. Hát csinálta jobbnak, és csináltak a motoros kékszalagot, ami csak 2 hajó lett, a Hercegi és a Botond. Akkor az egyik megnyerte, akkor a télen, a másik kezdte nagyobb motort csinálni. Hát szóval ezzel játszottak sok éven keresztül, és most megérkeztünk, és én, mint kisgyerek, jogom volt a hajót tisztítani, hajóval törődni, és néha hajóval menni. És akkor megérkeztünk 1943-ban, és akkor nagyapám azt mondta, jó, hát most tényleg gyorsabbnak kell csinálni a hajót, és egyszer és télen beleraktad ott a tanknak a motorját. Hát avval a motorral úgy ment a hajó, hogy nem is igaz, és erre nagyapám azt mondta, hogy hát én legyek a hajóba kormányos, mert a szabály az volt, hogy csak egy ember lehet a hajóba, el kellett indulni Földvártól, Tihagyrévre, Füredre, Aszófürre, onnan direkt Keszthelyre és vissza Földvárra. És megállás nélkül, és semmit nem lehetett csinálni. És hát tényleg a tankmotorral a Botond úgy ment, hogy nem is igaz, csak az utolsó 1/3 része volt a vízbe, és a motor az a középen volt, és az kint volt a vízből. Gyönyörűen mentem, és hát a másik hajót úgy otthagytam, hogy öröm nézni, de aztán kezdtem izgulni, 13 éves voltam, kezdtem izgulni, mert a rezonancia miatt olyan zajok kezdtek elő, hogy mondtam, hogy itt most valami történt. Hát megcsináltam az egészet, megérkeztem Földvár állati smugba, átmegyek a célon, és akkor a nagyapám intett, hogy hát menjek be hozzájuk. Ja igen, de amikor lelassított a hajó, és a hajó bement a vízbe, úgy jött be a víz, hogy nem is igaz, mert az a nagymarha motor, az szétrázta a mágóni latnikat. És kezdtem süllyedni. Úgyhogy nem értették, hogy mi történt, és gyorsan azt mondta, ja, hát most gyorsan a stéget látták, hogy 2 horgonyra rakta a hajót, mondtam, hogy gyorsan oda kell mennem, és teljes svugba bementem a hajóval, mázlim volt, hogy a fürdőket nem öltem meg, és éppen be tudtam akasztani a 2 horgot, mielőtt a Botond elsüllyedt volna. És így sikerült a Botondnak mind a legjobb. Aztán, hogy a másik, amit látták, a VM autókat. Hát a VM autóban ugyanaz volt, mert a Jancsi bácsinak és apókának a VM autóját azt úgy csinálták, hogy mindig nagyobb motort raktak bele. És akkor emlékszem, akkor még nagyon kicsi voltam, hogy 7-8 éves voltam, és voltunk Elza-Majorban, az Agár mellett volt, és valami miatt reggel a nagyapám azt mondta, hogy gyorsan kell mennem, mert ez nagyon fontos rendezvú van, tehát miért trölliznek. És azt mondta a sofőrnek, hogy most menjen nagyon gyorsan. És a sofőr olyan gyorsan ment, akkor még a Velencétől déli részén volt az út, és itt egy helyen volt egy nagyon jó kanyar. Lényeg az, hogy olyan gyorsan ment a kanyarba, hogy az autó fejre állt, és szépen csúszott be a Velencei tóba. És mázlik volt a nagyapámnak, mert az megállt, mielőtt teljesen elsüllyedtek volna. Erre a család föllázadt, hogy hát a nagyapa gyorsan akar menni,
Hát akkor muszáj egy jó autót venni, és így rendelt meg egy Buickot Detroitba is. Képzeljék el, az azt hiszem 35 fele volt, amikor megrendelt egy autót Detroitba, akkor azt egy mérnök és a sofőrt, amit kiküldtek Budapestről Detroitba, vitte le az autót lábon New Yorkba, berakták a hajóba, a mérnök lejött Amsterdamból Budapestig, és hát ez már nem is létezik, amikor azt a unokáimnak elmesélem, akkor mindig úgy néznek rám, mint hogy a napóleoni háborúkat meséltem volna nekik. Hát csak ezt akartam maguknak még kis élményt átadni. Nagyon szépen köszönjük, nagyon szépen köszönjük. Szeretném felhívni a figyelmét, hogy egyébként Bókai Árpád 1947 óta nem él Magyarországon, és akcentus nélkül beszél úgy magyarul, hogy nem volt rá szüksége az életének nagy részében. Tehát meg lehet azért ezt tartani, és egyébként ez egy fontos üzenet. Magam részéről én már csak egy záró gondolatot szeretnék adni, ami a családnak a sokat elhangzott, és a család alapgondolatát, vagy alapgondolkodás módját képviseli, az pedig az, hogy a tudás az egyetlen dolog, amit az embertől nem lehet elvenni. És ezért a tudást kell megszerezni, és utána azt kell hasznosítani. És én köszönöm szépen a figyelmet, magam részéről ennyi volt, amit szerettem volna mesélni, remélem, hogy érdekes volt, és sok sikert kívánok a kiállítás látogatásához.